Elsősorban a nyugdíjas korosztály számára szervezett lakossági fórumot szombaton az Európai Baloldal és a Magyar Szociáldemokraták Pártja. A két szervezet vezetői nagyjából egy tucat szépkorú előtt vázolták elképzeléseiket. A tavaszi országgyűlési választások kapcsán a két elnök azt mondta, egyelőre úgy tűnik, külön listán indítanak jelölteket, de bíznak abban, hogy akár az utolsó pillanatban is összefoghatnak. Ami hiányzik, és ami benne van. Lakossági fórumot tartottak Kaposvárott a Pártok Házában. A rendezvényre eredetileg a szocialisták soraiból kizárt, napjainkban az MSZDP-ből ismerős Smuk Kandor is hivatalos volt, ám ő végül lemondta a programot. Minden párt más és máshogy gondolkozik. Felszólalt ugyanakkor az egykori tűzoltó szakszervezeti elnök, a Magyar Szociáldemokrata Párt jelenlegi kommunikációs igazgatója. Árok Kornél azt mondta, tavaly 15 pontba szedték a nyugdíjasokkal kapcsolatos elképzeléseiket, ám felvetéseikre egyedül az MSZP reagált. Se a Demokratikus Koalíció, se a Barnyai-féle csapat semmi választ nem küldött, és érdemben nem nyilatkoztak erről a dologról. Így viszont nehéz lesz összezárnia a napjainkra szinte teljesen szétforgácsolódott baloldalnak. Árok szerint ugyanis a pártok többsége ma nem érték, hanem érdek alapon igyekszik megállapodni. Az Európai Baloldallá lett Munkáspárt 2006 első embere úgy véli, az utolsó napig bízni kell az ellenzéki összefogásban. Az egyéni választókörzetekben dől el a választás sorsa. Ha az egyéni választókörzetekben az utolsó napon, akár csak a 106-ból csak 80 vagy 90 helyen de sikerül megegyezni, akkor ez az esély kihasználható. A szombati lakossági fórumon elhangzottakat a két párt vezetője egy közös nyilatkozatban rögzítette.